Isten áldja! A nevem Marva Vince. Merész vagyok. 83 nélkül. Marvin Péter. Nehezen élek. Szevoltály Balázs. Tiszteletem. Köszönöm, uram. Önöket is üdvözlöm. Önök a találkozásnak. Beteg vagyok nagyon. Mi Debrecenbe jöttünk, tudja? Nem is kell, hogy mondja. Rosszul beszélt most az egyszer. Ott van a fiam az erdőbe, ott Augusto Álmát, Vince, a sportfenyő muzikát, helyettem is tanult. Sokat éreztem így, te. Kékkolászotta, mi szegények vagyunk. Én itt lakok egy kunyóba, tudja a kollégám. Én nagyon szegény vagyok. 351 nyugdíjom van, 43 munkanapom van a vendégülőbe. Ott öregettem meg, uraim. Én nekem Szatmár megyébe bizonyítom, hogy nem volt ellenetetek. Nem engedtem magamnak meg. Volt ki nagytattám, ő Londonba halt meg, ott halt meg. Én 9 éves voltam. És azt mondta, fiam, hogy nem muzsikus akarsz lenni. Igen. Az éjszakát a nappal közd össze. És a naponta 6 óra, 8 óra gyakorlat. És akkor, amikor nem gyakoroltam, rendesen az anyám adott az iszoknak enni, azt mondja, Vince fiam, gyakoroltál délután? Mondom, nem mondtuk anyu, mama, nem gyakoroltam. De mondd meg már nekem, hogy miért. Mert mit tudom, hogy mondd, fáradt vagyok. Vett a szélt, de csak tudni, apámnak volt az ajtó, az a szia, mire fent a belefvált. Azt leakasztotta, és már bocsánat a képegyék szemét. A felekemre vett egy párat, de jó volna. Fiam, akarsz muzsikus lenni? Mert nekem volt tanárom, 3. Volt egy román tanárom, magyar tanárom, meg íme tanárom. Egyedül élek. Még a egyedülmet szeret. Ott van a hegedűn, ha bejönnek a kunyhomba, meglátják az ágyóban mellettem a hegedűn a tóban. Számtalanszor kiveszem. Nézzük meg. Meg te, meg. Tegyszerek jön, nézzük meg. De mondom, szegény vagyok. Nem az figyelem. Az Úristen a legszegényebb embernél ment a ház. Csak kellemes, ha a szegénység tetszik. Nagyon. Tessék neki. Tudják azt a nótát. Bizony, bizony. Egy szép napon. Kopog az őst az ablakon. Öreg fiú már 20 éves nem lesz. Azt mondta nekem Kolozsvári orvos. Azt mondta, Vince úr, csinált magából 20 éves. Nem, mondom doktor. Nem baj. Azt mondta, hogy úgy jó, azt legint szintet semmit Vince. Nem szégyelem, persze, hogy nem szégyelem az egészséget, mert valamikor nagy lábon éltem, akkor mindenki kalapot emelt nekem a városba. Nem mondom, az Isten megver, azt mondom, nem igaz. Most is, ha végig felmelek, némelyszer meg az orvosnál, és akkor jönnek a jó barátok, a jó zeneértők, szervusz, művész úr, van jó vesik nekem. Hogy vagy, drága? Hát mondom, kicsit sajnos, hogy gyengélkedek. Hát azt az ő telik a fejünk között. Mit húszok semmit se. Na. Szörőben vannak Szatmárhegyen, Bérteken, Borházak. Tessen befáradni. Mondják, mit játszott maguknak. Na látják, hol fel van a hegedim? Az ágyom mellettem. Itt van, szik fel! Adom többen engedek, hogy ha most megdöglök, helyig kell mondani.
és szerencsétlen beteg atyátyás. Rendeztem egy kis szerény nyugdít neki én, beszéltem a doktorokon, mert az az igazság, hogy van becsületem nekem, csak nem segít nekem. Ide becsepek rám a gyarszak. Azt mondta a primának, hogy tessé nekem mondani kis, befogsz fejem a konyhámat meg. Egy ajtót, megteszek innen ajtón. Hány éves a hegedűje? A 300-ban felül van. Mert a déj nagyapám még volt, tetszik tudni. Én az 1800-as, 1700-as évben, 1700-as végén élt. Az első nagyapám az meg 1800-as születnek. Úgyhogy nagyon rég hegedű. A papírt kivettem én belőle, mentem túlolva, és akkor tetszik, hogy nem vezet átvinni. És a papírt kikapartam belőle, és azt mondtam, hogy nem értékes. A zámát itt nagyon nézik, a szaluvást nagyon nézik, azt nem is lehet vinni, szó sem, ámát itt se. Még a kremolt átviszik a kremol helyet, a stárát, akkor a rasszózsi hegeműt, ezeket még átel. De már azokat nem engedi. Na bizony, mit játszok, tessék mondani. Amit szívből szeretne. Ó. De most miért? Amit maga szeretett, szívből játszani. Ami közismertes. Ablaknál állj meg szívás, még énekelj. Új muzsikáj, osíjon az a szép leje, olyan legyen, mint észre, mint ének magamán. Csak csinálj, ne halljon fel. Az én óklámat, a vincigát játszom, mert vincigá vagyok. Nem tudom, hogy ismerik vannak. Csak a fának vadvilága, ez Petőfi élt a Petőfi Sándor. Thank you.
Mindenki szeretett. Jó ember voltam. Mentem ilyen hazafel a vendégből. Azonban nem beszaladtam mindig. Olyan szerencsét adott nekem a Jóisten, hogy a vendégültől nem laktam messzin. Közel laktam. És ezek a részegesek jobban értve. Tetszett úgy, kiről van szó. Hazátlanok, stb. Volt kétleg, bementek, megérták innen, jött a barát, fizetett neki. Azt mondta, hogy tudom, hogy visszú, az van egy cigartát nekünk. Hát nem volt cigarta a zsebem, egy ufa. Jöttek, megyetek, hát nekem hozzátok. Megkínáltunk a cigartával. A pánik a zsebemben volt, egy fejétre, vittem haza magammal. Ezt kivettem, így állapot megmondom. Bizony nem bántottak én meg sose. Mert látták, jó ember vagyok, nem bántottak, de másod megbántottak. De én nem bántottak. Ó, jó, az Isten jó rám nézett mindig. Jó, nagyon zenek a hangot, Isten. Olyan szépen muzsikáltak, ó, jó, értettem magamat. Úgy tiszteltek engemet. Soha nem mondták, csak mindig azt mondták, művész úr. Ők is azok voltak. Volt egy nő zongorista, Ilonka. Fiatalok voltak, az olaj bőrös dolog. Olyan szépen olvasnak ott át. Kitettem előttök, kivágtam, kitettem. Én leültem és cigartáztam. Mire elszítom a cigartától, már nem játszottam, csak leolvasták két szeáncot. Azt mondom, hogy viszont mehetünk. Rendben van. De én már nem néztem a kottát, én már otthon kigyakoroltam magamnak. Mondom, mehetünk. Ebben voltam boldog mindig, a muzsikában, a hegedőben. Én alig vártam az estétől bemelk a vendéglőbe. Szerettem a szakmányomat, a hivatásomat. Nem is hallom a szó, mert engemet olyan körnébe éltem, hogy szerettek. Tetszett tudni, Jézus lejárt a földön 14-ben, mert nem tudják. És ment a többség sokasága fel a pusztára. 5000 emberre ment. Péter állandó jelege minél közvetlen mellette volt. Na, az volt a legkedvesebb apostolja. Te kiáltják. Jézus! Megáll Jézus, azt a Péter. Péter, hallottad? Hallottam, mert azt a sok szólnok, neked azt mondja, menjünk, megyen. Akkor ment, 5 lépés, kiállt megint valaki. Dávidnak fia, na Péter, hozza azt az embert ide hozzám. Ment Péter, oda vitte. Azt mondja neki, ki vagy te? Mit akarsz tőlem? Azt akarom, hogy lássalak. Vak volt, világtalan. Most látnak. Na, hevj az utvarba. Nem, arra ment, vagy merre ment, te. Jézus után ment. Na, te itt látta az ember, már sem mit kép volna. Gazdagságot. Lássalak, egészséget kit, szemvilágot kit az Isten fiát. Ezt mondom én is. Most ha kérnék tőlem a Jóisten, Vince fiam, mit kívánsz tőlem? Semmit, atyám, teremtő atyám. Egészséget adjál nekem. Attól, hogy nincs a világon.